Köszöntöm a Spacebridge nézőit! Ebben a videóban a 86-os nagyfilm veterán harcosát mutatom be nektek Capot, de a figura előtt nézzük meg a dobozát is gyorsan. Az elején látható ez a klassz animált kép a karakterről, Transformers The Movie felirat itt alul, Studio széria 86, a 86-os szériából itt jelzi ez a szám, hogy ő a kettes számú figura. Oldalt egy Transformers felirat. Másik oldalán szintén egy szép animált kép Capról. A hátulján már a karakterről, ugye, ami a figuráról készült kép található, illetve a jármű módról. 21 lépésbe átalakítható. Egy kis utalás, hogy a doboz belseje tartalmaz egy hátteret, egy diorámát a figurához. És a másik oldalán szintén egy klassz kép, ami megint csak az animált kép Capról. A doboz belsejében még található ugye az átalakítási tervrajza. Itt is egy kép a figuráról. Illetve kettő kisebb kép Jazzről és Blurről, a korábbi előző 86-os figurákról, amiket már be is mutattam. Illetve ez a klassz háttér, egy filmből az az epikus jelenet, amikor Capot elkapja ez a tengeri szörny, ez a félig cyborg, félig pók, vagy polip jellegű lény. Ugye ez egy epikus pillanat, amikor Hot Rod megmenti. Ezt ugye fainul be lehet rakni a figura mögé. Hát ez se túl nagy, de ugye a figurának a doboza se túl nagy. Úgyhogy nagyjából nyissuk is az űrhidat, és nézzük a figurát. Így néz ki jármű módba. Kap ezzel a háttérrel. Szóval jók ezek a hátterek, ahogy már beszéltük korábban. Csak kicsit picik lehetnének nagyobbak is. De akkor nézzük is meg közelebbről ezt a régi módi jármű módot. Megmondom őszintén, hogy a 86-os szériából nekem eddig ezt tetszik a legjobban. Tehát én úgy érzem, hogy ez a figura a legkompromisszummentesebb. Nincs benne semmi olyan kiálló, olyan fölösleges dolog, vagy bármi olyas. Az egész 86-os szériát tudjátok, nagyon kedvelem, de nekem eddig ez a favorit. Tehát megnézzük alaposabban. A színezése a szürkés, kicsit zöldes árnyalatú. Ezzel a világosabb, fehéres krém színnel. Az elején az Autobot logó, a sárvédője megint csak itt ilyen szürkés. Ez a Capnak a jellegzetes sofőrkabinja, vagy pilótakabinja. Hát olyan acélozott, olyan... Tehát ő rajta ezen látszik, hogy ez nem egy földi mód. Tehát ez egy cybertroni mód. Megmondom őszintén, hogy gyerekként nem is nagyon értettem, hogy miért mondják a karakterre, hogy régi módi autótípus, amikor láttam a mesébe. Hát nekem ez abszolút nem tűnt régi módinak. Most azt mondom, hogy olyan, mintha a Halo játéksorozatból jött volna esetleg ki. Itt a másik oldalt szintén egy autóbotjel. Fekete az... fekete színű a kereke, ami mondjuk kaphatott volna esetleg egy kis ezüstöt, de tetszik, hogy a hátsó kerék teljesen el van rejtve, tehát ez a mesébe is, és a képregényben is így volt a karakternél. Illetve ide is kapott ebből a fehéres, krémszínűs, hát inkább szürkéses. Hát döntsétek el ti! Elemből, hátulról nézve, itt a bejárata a sofőrkabinnak, és van neki egy ilyen kis platója, ami egyébként jól illeszkedik össze, jól zár. Hát esetleg ide elvírna egy kis matricát ezekre a részekre, egy ilyen hátsó lámpát, azt mondom. Tehát egy matricás kit az lehet, hogy majd nem ártana a figurához. Gurulás szempontjából nagyon jól gurul. Ahhoz képest legalábbis, hogy ezek a kerekek itt mennyire rejtve vannak alul. És akkor, ha már itt tartunk, akkor így néz ki a figura alulról. Szemből még talán nem is mutattam rendesen.
Úgyhogy, minthogyha a meséből elevenedett volna meg ez a karakter, úgy érzem maximálisan. Ezt a kettő kiegészítőt kapta a karakter. Ugye ez a pisztolya, ez a régi módi lézermuskéta, bár szerintem se régi módinak, nem tűnik se lézermuskétának, de jó. Aminek ugye kettő rögzítő pontja van, az egyik értelemszerűen ezzel, amivel a figura kezébe adjuk, a másik pedig az oldalán, ez a kis kiállás. Ezt a csatlakozó kiállást egyébként vagy erre az oldalra kell tenni, vagy pedig erre az oldalra ide tudjuk rögzíteni. Legalábbis hivatalosan, nem hivatalosan, nekem feltűnt, hogy még ide, erre a kettő pontra is, hogyha akarom, akkor tudom rögzíteni a fegyvert. De hát miért tennénk ide? Csak mint lehetőség, ha láttok benne fantáziát. Értelemszerűen, hogyha azt akarom, hogy előrefele nézzen a fegyverzet, akkor erre az oldalra teszem, hogyha pedig hátrafele, akkor erre az oldalra. Ez megint csak kinek mi tetszik. Na ez a másik kis érdekesség, ez nagyon tetszik, ez a kiegészítő, hogy adták hozzá. Ugye a mesében volt egy jelenet, amikor energonnal próbáltak lekenyerezni bizonyos őshonos fajokat, és Kappa ezt a energon tartót, ezt az adagolót vette elő, amiből egy kis energon kockákat adott, éppen itt látszik is, hogy kicsúszik ez az átlátszó kristály rész, ez sajnos nem rózsaszín, mert egyébként ilyen rózsaszínesnek kéne lennie, de ez éppen egy kiadott energon kocka, és ezt szintén föl lehet ide rakni az oldalára. Így, ahogy mutatom nektek, ezt is mind a két oldalra lehet rakni, ugye ezzel a rögzítő kiállással ebbe a csatlakozó lyukba. Tehát végül is így lenne előttünk teljesen a doboz tartalma, ugye, hogyha a hátteret nem számoljuk. Hát fegyvert elrejteni nem lehet, ezt inkább hagyjuk is, a 86-os szériának a sajátossága, hogy borzasztóan jól néznek ki. A fegyverek teljesen olyanok, mint a mesébe vagy a rajzfilmbe, de elrejteni őket nem lehet. Mondjuk, ha már ilyen kis puskát adtak hozzá, akkor esetleg valóban az aljára el lehetne rejteni. De hát akinek mondjuk úgy fáj, mint nekem esetleg ez a dolog, akkor az leveszi róla, és úgy teszi be a vitrínbe. Hasonlítsuk is össze egy-két korábbi verzióval. Itt is lenne a Generation széria cap. Ez egy nagyon klassz káp, eddig ez volt a vitrínben, továbbra is ez lesz, de ő a Rakörszös, úgymond. Hát az IDW képregény olvasói ismerhetik alaposabban ezt a Rakörsz nevű csapatot. Hát ez lényegesebben nagyon nagyobb, illetve feltűnő, hogy ez földi formává alakul át. Én úgy tudom, hogy eddig ez az egyetlen káp, amit kiadtak így, hogy földi formába alakul, de tetszik, illik hozzá ez az átdolgozás. Hát csak szemlátomás nagyobb. Tehát lényegesen nagyobb. Így néznek ki hátulról. És még egy érdekesség, hogy ebbe a generáció szériának egyébként a saját jellemzője volt, hogy ezeknél bizony el lehetett rejteni a fegyvert. Tehát ezt ügyesen megoldották, hogy Kápnak a puskája, mint egy másik kipufogó, de itt van az alján a karakternél, és viszonylag egyszerűen le is szedhető. Hát ezt nagyon szeretem ebbe a szériában. Volt ennek is hibája, meg voltak hiányosságai, de lényegében ez mindenképpen egy ötletes húzás volt. Na, későbbi feldolgozás, a Titan Return-os Káp. Ez már eléggé közel volt a megoldáshoz, ugye? Tehát látszik is, nagyon sokáig gondolkoztam is rajta, hogy megvegyem vagy nem. Hát ő is nagyobbra sikerült, azt mondanom se kell. A fegyverzete az igen érdekes, ez a fejmestert bele lehet ültetni, illetve hát a figurának ez az egyik legnagyobb gyenge pontja számomra legalábbis, mert lehet, hogy ez más nem zavar, de hogy fejmestert csináltak belőle. De amúgy nagyon tetszett elsőre ez a megközelítés, csak az a fejmester rész egy hátulról, ennek sártana egy kis
matrica. Illetve a másik oldalról. És akkor szemből még egyszer. Most azért figyelek, a múltkori videómban leesett az egyik figura majdnem. Szerencsére nem lett baja, de azóta óvatosabb vagyok. Akkor korábbi videóban bemutatott Arcee, aki ugye nem 86-os szériába való, ő Kingdomos, de ezzel a káppal szerintem elég jól passzolnak méretbe. Hát ők a vitrénben egy polcon vannak. És akkor szintén korábbi videóban bemutatott Blurrel. És összehasonlítva. Hátulról a két karakter. Hát ők egy széria. És még egyszer szemből. Na, hát ennyit a hasonlításról. Át kéne akkor alakítanunk a figurát. Akkor alakítsuk is át. Ugye úgy kezdünk, mint az összes átalakításnál. Levesszük a jármű módról, vagy a karakterről a fegyvereket, ahogy tetszik. Megmondom őszintén, az átalakítás először bonyolultnak tűnt, de bele lehet jönni. Azzal kezdünk, hogy itt az aljáról kiszabadítjuk a karakter kezeit, ami egy pillanat. Tehát kiszabadítjuk a ökleit. Az az igazság, hogy ehhez köröm is kell, és nekem most abból nincs túl sok. Tehát kihajtottam innen a két kezét, ezek egyébként ide kapaszkodtak, és itt már látszik, hogy egy picit a tenyerénél meg is kopott a festék. Ezt nem figyeltem, hogy az elején így volt-e, de elképzelhető, hogy ebből ettől a lepatintástól. Utána ezt a plató részt, hát nem pont így akartam, de felhajtjuk. Megpróbálom nektek visszarakni úgy, ahogy volt. Tehát ezt a kettő részt felhajtottam, és itt van ez a kiállási, kapcsolódási pont, ennek ide kell bepasszolnia. Rányomjuk. Másik oldalt szintén, itt a lyuk, a fogadójuk, és itt pedig a kiállás, és nos, akkor most úgy állunk, hogy kicsikét így oldalra kimozdítom, és innen kipattintottam ezt az illesztést. Gyönyörűen illeszkedik egyébként a karakter mindenhol, és ezt a részt kihajtva, ez egy dupla hajtásos ilyen fekete elemmel van megoldva, és ezt a kiállást ide csatlakoztatjuk. Talán így fogom tudni a legjobban szemléltetni. Így. Másik oldalt megismétlem, elhúzom egy kicsit oldalra, hogy onnan kiakadjon, és ezt itt, meg ez is nagyon új ez a figura, tehát elég patent. Hát ez most meg akart réfálni. Ez az, kicsit bátrabban kell, ugye meg innen kiakad ez a pont. És akkor ugyanúgy itt a fogadójuk, és itt van a kiállás, amit oda behajtok és csatlakoztatom. Jó. Most igazából már nyugodtan, ha van kedvünk, kihajthatjuk a karakter lábfejét. Az egyik lábfej, és a
Másik lábfej. Kicsit széthúzzuk a lábait. És itt a talán oldalról mutatva a legegyszerűbb térdétől egészen a bokájáig le lehet hajtani. Itt van egy kettő, itt van ez az elem. És ezt most így kifordítjuk, és ebbe a fogadóba tesszük. Tehát így ilyen ólába lenne, mint egy kavbojnak, aki sokat ült a lovon. Kihajtjuk. Elmozdítottam, és visszacsukjuk. Jó. Ez így rendben is van. Na, akkor a következő lépés, hogy a figurának megpróbáljuk kihajtani, hát egy kicsit lehet a lábát is, de csak ennyire, nem teljesen. Tehát ennyit csináltam, hogy így volt, és itt a csípője és a lába között megfogtam, és így nagyon picikét így egy ennyivel lejjebb húztam. Ez itt megkönnyíti már utána a dolgunkat. Most a két karját le tudom már könnyedén hajtani így oldalra. Hát itt ezen a részen megakasztom körömmel, és kényelmesen lehajtom. Most itt fogom kiakasztani ezt a két elemet, mégpedig úgy, hogy ennyi. Most amit az előbb elkezdtünk, azt be is fejezhetjük. Megfogom itt a lába között, és teljesen egyenesbe teszem a derekát a karakternek így. Mutatom ebből a szemszögből is. Így volt. És ennyi történt. Hátulról nézzük a karakter tovább. Egy kicsit följebb állítjuk a kamerát. Fölhajtom így a kezeit. És a két kerékjárati ívet kerékkel együtt behajtom ide a hátához. Mindjárt kész vagyunk vele egyébként. A kezét visszaállítom ebbe, vagy a vállát ebbe a pózba. És itt lenne, talán így jobban látszik. Azt hiszem, hogy így lesz a legjobb. Tehát itt hátul van kettő fekete kiálló csatlakozó, aminek itt van a kettő fogadója. Látjátok? Ezt kellene ide bejátszani. Nem túl nehéz, de ugyanakkor meg nem tűnik túl masszívnak, úgyhogy nem akarom erőltetni a dolgot, de így sikerült is. Látjátok, ez a kettő már így megakasztotta. Jó, akkor most akár meg is fordíthatjuk Kápnak a fejét, és lehajthatjuk a két vállát. Itt egy dupla hajtásos elem van, tehát egy-kettő. Erre érdemes odafigyelni, hogy jó szögbe legyen. És itt a oldalán van egy kiállás, ugye mind a két oldalt, és itt pedig a fogadó nyílás. Ez rögzíti gyakorlatilag oda a karját. Hát illetve még előtte vissza is akaszthatjuk. Tehát igen, talán jobb is lenne úgy, hogy ezt a tárcsát az alsó résztől külön lehet fordítani. És így egy beakasszuk. Másik oldalt megismétlem. Adott a karakternek a oldal része, ami most még fent van, de az oldala lesz, és ezt a tárcsát belefordítom. Még bele nem kattan, megnyitott a kattanás. Jó, akkor most ebbe a lyukba ezt a kiállást fogom csatlakoztatni. Láttam olyat, hogy valaki nem jól csatlakoztatta, és lötyögött a karja, azt hitte, hogy a figura a hibás. Olyan is lehet, de nekem nem volt vele ilyen gondom. Tehát így
csatlakoztattam, vál egyenesen, és akkor már csak az van, hogy ezt a backpacket szépen így, itt van egy kifogadójuk, itt van egy kiállás, ezt a részt behajtom így, és ja, és ami fontos, hogy még itt is van kettő kiálló csatlakozó, és itt van kettő lyuk, amiben kéne, hogy csatlakozzon, ami nekem nem túl patent, tehát nem akar teljesen oda belemenni, ez lehet, hogy csak ennél a figuránál van itt, vagy van így, lehet, hogy a többivel is ez a probléma, ha esetleg nektek is van ilyen figurátok, megköszönöm, hogyha megírjátok egy kommentbe a videó alatt, hogy ott a hátuljánál mennyire van ez nektek rendben. És akkor lényegében meg vagyunk káppal. Fegyvereit stílszerűen belerakjuk a kezébe. Pisztolyát. És azt a kis energonabb dagolót. Ez sajnos máshova ilyenkor nem is lehet rá felrakni, tehát nem lehet az övére vagy hátulra. Tehát nézzük meg alaposan a kis pisztolyát neki jobban. Szerintem rendben van. Tehát kellőképpen jól néz ki, aprólékosan kidolgozott. Ha megnézitek, még itt is apró kis szegecselések. Van, akinek nem tetszik ez a pisztoly, mert hogy túl kicsi, de szerintem nem kell minden karakternek ilyen hatalmas nagy mordája kezébe. Akkor ez a energonadagoló. Nézzétek meg, milyen aprólékosan ki van egyébként dolgozva a csuklója is, így ki van színezve. Nem letisztult. Tehát végig. Itt is ugyanaz a színvilág található, mint automódban. Nézzük meg akkor Kápnak alaposabban a fejét. Hát próbálták ezt az öreg veterán harcos fejet neki megcsinálni, ami a 86-os nagyfilme volt, szerintem sikerült, tehát és arányos a testével, tehát nem túl nagy, nem túl kicsi a testéhez képest a figurának, mert néha ez is elő szokott fordulni, hogy spóroljanak a helyen. Így teszik. A mellkasa, a válla, minden hozza a karakternek azt, amit igazából elvárnánk szerintem. Ugye a Autobot logó, a lábán a kis kerekek, amik el vannak sűjesztve, itt is apró kis festések, tehát nem szintelen a karakter. Végülis, hogyha a hátuljára ragasztanának lámpát, lehet, hogy ebbe a módba nem néz neki jól, itt a lábfején ilyen lámpa. Tehát itt nem bánom azt, hogy egyszínű. Hátulról nézve is szerintem eléggé rendben van a karakter. Kapott egy kis backpacket, egy kis hátizsákot. Igazából ez és a lábán lévő kis részek utalnak arra, hogy őt át lehetett, ezek a részek, amik esetleg árulkodóbbak lehetnek, hogy őt át lehetne alakítani. Egyébként elmenne egy akciómasternek is, tehát így ránézésre nagyon rendben van. A feje az kapott egy ilyen világítós effektet, hasonlóan, mint Blurnek, de neki se akar úgy. Tehát ez nem olyan, mint a Siege-es Soundwave-nél. Esetleg, ha egy lámpával közvetlenül hátulról megvilágítanám, akkor látszana, de a Siege-es Soundwave-nek például nagyon szépen világított. Jó, nézzük meg azért mozgathatóság szempontjából is a karaktert. Teljes mértékben körbe lehet tekerni a fejét. Leföl ennyire engedi. Karját szintén teljesen körbe lehet tekerni. Másik. Könyékbe szinte teljesen, tehát ennél jobban az embernek nem hajlik a könyöke. Szerintem nagyon jó lett. Lyukak is nagyon minimálisan vannak, tehát én szoktok spórolni a cégnél a műanyaggal, azzal, hogy csinálnak bele ilyen lyukakat. Igazából csak itt a két alkarján, ami kicsit zavaró lehet, hogy ott van a karakternek.
de ez még szerintem elviselhető a válla oldalra. Teljesen földhajtható, nagyon jól mozgatható egy figura. Hát akkor már nézzük meg derékba. Hát derék ez a káp, teljes mértékben körbetekerhető. Spárgát is jól nyomja az öreg. Látjátok. És a bokája, hát az viszont ennyit. Ennyit azért enged. Ez nem rossz. Tehát ezt a 86-osnál, meg mostanában a Kingdomosoknál is nagyon ügyelnek rá, hogy döntött pózba is jól pozícionálható legyen a figura, tehát jól beállítható. Nem csak ha egyenes lábbal áll, stabil így is. Úgyhogy köszönjük szépen Hasbro, ez egy nagyon jó karakter lett, nagyon jó kidolgozott figura. Jó. Na most a karakternek van még egy olyan extra tulajdonsága. Ugye ez a 86-os nagyfilmes polipos jelenetnél Káp elvesztette az egyik karját és az egyik lábát, amit aztán ugye Hot Rod ment, segített, Hot Rod rakott neki vissza, és ezt szintén el lehet játszani. Most megint spoilereztem a filmből. Elnézést, aki még nem látta, pótolja, mert lassan elmesélem az egész filmet. Tehát le lehet neki szedni a lábát, és a karját is, hasonlóan, mint a Kog nevezetű Transformernél, vagy mondjuk a Six Gunnál. És akkor így gyakorlatilag el lehet játszani, be lehet őket így állítani akár a vitrínbe, hogy ha leszedjük a lábát és a kezét. De egyébként, ha már említettem nektek, Six Gun, nem csak úgy hasonló, de én még úgy látom, hogy ők viszonylag kompatibilisek is. Nem mondom, hogy teljes mértékben. De így ki lehet vele pótolni. Tehát ez már a rajongó vagy a gyűjtőnek a fantáziáján múlik, hogy esetleg hogy csinálja. Stabilabb, de tényleg, tehát lehet használni. De ha már fantáziánál tartunk, akkor várjunk csak egy kicsit. Ezeket elvesszük. Tehát akkor erre is van lehetőség, hogy Káp, neked ki a kedvenc karaktered a Star Wars-ba? És akkor Sebulba! Tehát így, hogyha mondjuk Hot Rod nem úgy rakta volna össze a karaktert, ahogy azt kellett volna, és akkor így mehet Hot Rod után. És rá nem hatnak az elmetrükkök, csak az energon hat. Szóval mindegy hülyeséget félretéve, tehát nem rossz dolog ez, hogy le lehet szedni a végtagjait a karakternek. Esetlegesen talán azon még lehetett volna variálni, hogy egy kicsit szakadtabbak legyenek ezek a végtagok, ahogy lejöttek. Tehát nem mintha lézerrel vágták volna le, hanem így le lehetne tépni. Vagy olyan, mintha ilyen tépettebb lenne. Na, nézzük meg akkor egy-két korábbi verzióval. Hát a nagy kedvencem, a Generation Cup. Őt egy kicsit felturbóztam, ne lepődjetek meg rajta. Tehát ő magasabb lett, illetve talán kisebb is az arca, kisebb is a feje határozottan. Most neki majdnem ugyanolyan volt egyébként a feje, mint az övé, de volt egy kis cég, azt hiszem Ígérnek hívták. Már megszűnt, ha jól tudom, ez a cég, és ő gyártotta ezt az IDW-s fejet Káphoz. Ugye ott van az a szivarra hasonlító tárgy a szájában, ami nem szivar, de azt most nem mondom, azt nem fogom leszpoilerezni, hogy micsoda. Olvassátok el a képregényt, ha érdekel titeket. Nagyon szeretem a Kápnak ezt a fejét. Ma már nem lehet szinte megkapni ezt a fejet. Nagyon keresett, nagyon ritkaságnak számít. Úgyhogy ha esetleg nektek van belőle, akkor vigyázzatok rá. Illetve ezek a fegyverek is szintén, ez az E-Gear
cégnek egy kitje volt ehhez a figurához. Ezt a figurát egyébként először nem is akartam megvenni, mert hogy ilyen földi mód meg nem annyira tetszett, de amikor megláttam ezt a kittet hozzá, akkor eldöntöttem, hogy ezt nekem meg kell vegyem. És hát azóta is, mert a Rakers az IDW-s képregényben nagyon nagy kedvenc, tehát ők a kedvenc csapatom. Jó, akkor a Titan Returns Headmaster Cup. Hasonló a két karakter, de na, tehát igen, köszönjük szépen, a 86-os széria mindent ver, mindent visz. Nem tudom, miért kellett fejmester csinálni Cupból, valaki szerint jó ötlet volt, de nem csak ez a baj egyébként, még egy visszatérve a karakterre, hanem nézzétek meg a lábát, a kezét. Ez nagyon tetszett ez a Cup, egészen addig, amíg nem láttam ezt. Igen. Akkor csatorna üdvöskéje, Scream, teljesen jó méretarányban a kettő, a katona és a vezérkaszt méret, ugye ez a 14-15 centi körül mozognak, ők meg olyan 12 körül. Jó, és akkor még nézzük meg a bandájával is, akiket már korábban bemutattam Magnusnak a csapatából. Springerrel, Blurrel. Azért aki szereti a filmet, az is nézi ezeket a videókat, szerintem így megdobban a szíve, és itt van RC is. És akkor egyenlőre ennyi lenne a filmből bemutatható csapat. De nem sokára fognak érkezni majd a többiek is minden bizonnyal. Jó. Tehát összefoglalva, ez egy nagyon klassz Transformers, és gyűjtésre és játékra is egyaránt ajánlom, nagyon jól mozgatható, nagyon jól pozícionálható, beállítható, egyaránt tudom ajánlani, tehát szerencsére itthon is megvásárolható, és olyan 9000 forint körül van, én úgy gondolom, ez nem is egy olyan drága ötlet, vagy nem is egy olyan drága árérte, szóval akinek még nincs meg, az nyomás megvenni, tehát bekapcsolni a laptopot és rákeresni webshopon. Nézzük akkor, mit illik tudni Cupról. Frakciója Autobot, rendeltetése harcos, egy bátor veterán, aki csatában mindig az első hullámban akar harcolni. A Dinobotok társaságát kedveli a legjobban, de szívesen van együtt nagy ágyúval is, ő rá úgy tekint, mint a tanítványára. Rendkívül nagy élettapasztalattal bír, és ezt teszi kiemelkedővé a harcos társai közül. Számára nem terem új a nap alatt, fegyvere egy ódivatú lézermuskéta. Ennyi lenne a minimum, amit illik tudni Cupról a rajongóknak. És hát nekem még engedjetek meg saját gondolatot a karakterről, ami pedig... tehát nekem annak idején ő nem volt egy szimpatikus karakter. A 86-os nagyfilmben inkább egy ilyen idegesítő bölcs karakter volt, aki folyamatosan osztotta az észt. A G1-es képregényben egy jelentéktelen karakter volt. Tehát ott volt hátul tényleg a Fejmester képregény sorozatban, meg a G1-es képregény sorozatban is, de igazából nem volt neki nagy szerepe. És ráadásul nem értettem, hogy miért mondják rá, hogy egy régi típusú, amikor sokkal kerekebb, formásabb, áramvonalasabb, mint mondjuk azok a transformerek, amik az Optimusszal együtt érkeztek a Földre, tehát azok sokkal szögletesebbek, mint ugye ő. De aztán az IDW-s képregény, abban szerencsére újra gondolták a karaktert, és az jól sikerült. Tehát ugye az egész Rakersbe való beillesztés, amiről szeretnék majd egy külön videót csinálni, és Cupnak az ott lévő szerepe, megmondom őszintén, hogy engem leginkább a Barney karakterére emlékeztet. Tudjátok, hogy Stallone játszott a Feláldozhatókban. Tehát azt az öreg veterán, de kemény és bárkit lezúz, hogyha kell. Tehát arra hasonlít, legalábbis engem erre emlékeztet. És ezzel a gondolattal zárnám is ezt a videót. Ha tetszett, akkor díjazzátok egy lájkkal, megtisztelnétek, ha feliratkoznátok, és új infókért látogassátok meg a csatorna Instagram oldalját. Én Dominus Prime voltam, sziasztok!